sor, második sor, harmadik sor, negyedik sor, ötödik sor, hatodik sor, és aki ott hátul áll, és el akar bújni, az bemegy a bordásfal mögé. Első sorban csak 6, 7, 8, 9, 10, csak a székre ül le. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10 és hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Látod, 1, 2, 3, 4. Lábujjakat is jól mozgass meg, hogy ne legyen 10. Egy. Hát. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kiindul helyzet. Nyit. Kiindul helyzet. Csekerítés a lábad, maradjon a takamény. Szak. Csik. Stop. Stop. Csik. Hacs. Tyú. Tyú. Alás. Szép. Léna. Léna fejlesztés. Nem rám néz, nem rám. Ez is hagyja végre. Léna. Nem figyelj rám. Nem. Csak gyakorlatot hagyja végre. Cseket. Láb maradjon le. Lila. Eci. Hátra magad. Még Máté. Gergő. Marci. Zoltán. Levi. Boldi. Csenge. Anna. Nick. Szat. Csik. Go. Aki a nevét hallja, tapsra. Aki a nevét hallja, Gergő. Marci. Máté. Cseke. Léna. Léna fejlett. Ne rám nézz, ne rám nézz. Zalán. Csenge. Anna. Gilla. Zoltán. Jóni. Levi. Bolt. Eci. Na. És ott maradj. Mehet. Cseke. Máté. Lepot mögé. Zalán. Jónás. Ide. Anna mögé. Gergő. Mehet a túloldal. Ez. Túloldal. Léna. Túloldal. Marci. Túloldal. Zoltán. Ide jön Jóni meg. Boldi. Túloldal. Lilla. Túloldal. Csenge, megpróbálod? Tökéletes, mehet a túloldal. Anna. Van két ismétlőnk. Jónás. Túloldalra. Zoltán. Túloldalra. Köszönjük is. Kezdtek aztán ki. Kovács. Ja, hajat.
Dolás. És ó, ucsi, gari. Ó, ucsi, gari. Ó, elfelejtettem. Dobás. Keszegetem. Dobás. Gari. Dobás. Hosszú időre keszegettem. Dobás. Hosszú gari. Dobás. Gari. Keszegettem. Dobás. Dobás. Ó, ucsi, gari. Ó, ucsi, gari. Keszegettem. Hagyj! Assai Kobayashi, Yokoshi Ogata. Dobás. Kiindul a helyzet. Most figyel. Most figyel. Figyelj. Körmozgás. Tajotoshi. Dobás. Gás. Tajotoshi. Kuzure keszegettem. Hagyj! Sasai Kobayashi. Dobás. Sasai Kobayashi, Yokoshi Ogata. Dobás. Tajotoshi, Tajotoshi. Dobás. Kezdős meccsörmozgás. Tajotoshi, Kuzure keszegettem. Dobás. Rendben. Fogja elhelyezkedni. Hidari Oszotogeri, mozgás közben. Kulcsapa. Levente kezdi. Dobás. Már megcsináltad a keszegettáméival. Gyorsítasz. Hagyj! Sasai Kobayashi, Hidari Yokoshi Ogata. Megfogás. Dobás. Felállás. Boldizsák. Hidari, Sasai Kobayashi, Yokoshi Ogata. Dobás. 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 Kiindul egyre. És egy nagyon is dob kettőt, dob, utána Anna is dob kettőt, jó, a kedvenc technikájában. Mehet is dob. Már a másik
már is dobja a kedvenc technikáját. Jó? Nagyon gyorsan, villámgyorsan. 2. Másodikat is nagyon gyorsan. Dániel készül utána. Nem még egyet, annak 2 kell dobni mindig. Hát a 2, ha van még másik kedvenc, akkor a másik kedvenc is nyugodtan. Úgy, nagyon jó. Pattanás másik irányba is megy. Dániel mehet. Úgy hátra. Tökéletes. Balázs jön. Ott állna már is. Marcell készül. Gyerünk Balázs. Tökéletes Balázs. Hátalálj. Úgy, ahogy vagy most. Úgy álljuk fel. Már mehet is. Tökéletes. Nagyon jó. Gyerünk Dániel. 2 Marcell. 2 másik irányba is. Levente dob. Dobás! Megállni. Senki. De akarod mutatni kedvenc technikát? Nem? Oké. Rendben. Orsolya mutatja csak. Megfogás. Egy nincs benne. Akkor próba még egyet. Meg! Hányék foglásba. Barna jövő. Az utolsó tanuló fokozat. A barna jövő. Hányék foglásba is hányék foglásba. Már meg. Dobás! Megy. Másik. Véglilla. Óriási meglepetést okozott, hogy egyszer csak megjelent és mondta, hogy nem nézni őt, hanem versenyezni. Lilla, gratulálok. Csak így tovább. Vajdos Cseke, sikeresen vizsgálta. Vajdos Gergő. Nagyon jó. Guba Máté. Máté, nagyon-nagyon örülök. Az, hogy téged a nagyok meglátnak, hogy tudsz focizni, akkor abban a pillanatban téged már is hívnak a nagyok közé a csapatba. Arra mutathatod, és akkor
Nem,